Tehát most egy igazi bali házban vagyunk, ahol ez a taxisofőrnek valami haverján keresztül sikerült bejutni, ezek itt élnek. Adtam nekik 30 000 rúpiát, és ezért le lehet fényképezni, hogy laknak. Egyébként ők maguk az emberek nagyon szépek, majd meglátjátok. Itt van a konyha, benézünk. Hát fő a kaja. Itt készül a kaja. Ez így néz ki, nem túl nagy. És akkor benézünk mindjárt a nappaliba, közben megmutatjuk a családot. Itt van mindenki. Sziasztok! Sziasztok! Háj! Hol megy Temiri? Hello! Na, ezt megmutattuk. Nagyon aranyosak. És benézünk gyorsan a főszobába. És körülnézünk és beszarunk, és gyorsan kimegyünk, mert lehet, hogy lehúlik a lábkörmöm. Oké, megyünk tovább. És most a legérdekesebb rész, hogy az ilyen nyomorban élő embereknél a templom a legfontosabb. Ez ugyanennek a háznak a templomja. Tessék megnézni, tele van étellel itallal oltár, amit a Istennek áldoznak föl. Ez templom, de nem szabad ölni európainak, csak benézünk. Tehát láthatod, ugye, hogy nagyon szép tiszta minden, vadonatúj, abszolút nem volt csanyagokból, selyemből, csodákból, nem tudom, szépen tisztán tartva, kipucolva, kivasalva, ugyanezek az emberek, akiket az előbb láttál, hogy milyen a konyhájuk, ugyanazok csinálják ezt, és itt van az ő templomjuk, csomó kis áldozattal, mindenféle csodákkal. Hát skacok, ilyen traditional Bali house. És itt még egy öreg embert itt hagytak a sarokba. Itt nem tudom, mit csinálnak. Ezek szépek ezek a Bali. És ott a palac a szárunk mögött. No, thank you. Ott van benne malac helyén. És voltunk a helyén, még megmutatom a fürdőszobát gyorsan. Úgy, hogy a templomok meg a szállodák is itt Balin egy ház, az nem azt jelenti, hogy egy darab ház. Tehát ezt úgy hívják, hogy családi ház, ahol vagyunk, de az épületek külön léteznek. Tehát külön van a konyha épülete, külön van a fürdő, itt láthatjuk a fürdőszobát. Külön van a nappali, sőt külön van egy szoba, az általában a családi ház, az annak a területnek közepén van, ami annak a területnek közepén van, ahol a ház helyezkedik el, azért, mert oda teszik a halottakat. Ide teszik a hullát, ebbe a részbe, arra az ágyra, mindig itt van egész nap nézheted, hogy hova fognak fektetni. Ettől függetlenül azért feküdni tudnak ezek rendesen, tehát itt például hátul egy srác, gondolom ide zavarták, hogy hámozza meg a baránt, és közben alszik egy jót. És nem is alszik, csak nézeget a levegőben. Hát ilyen egy igazi traditional Bali house. És itt van a gere. Elhoztak egy gazdag ember házába, és a rendszer ugyanaz, csak egy kicsit jobban néz ki, ide dugják az öregeket, és ugye itt a ház közepén található az a rész, ahol a hullakiállítás van, tehát ugye ez egy kicsit szebb, mint a másik, ugye? Jó, mindjárt megnézzük a konyhát is, ez is a családfőnek a része, ugye ez a milyen szoba, nem tiszta szoba, mert ők itt laknak tényleg, de itt élnek, kint a nappalinak használják a teraszt, és bent alszanak. Ugye, ez a családfő, ez természetesen a templom, ami még az előzőnél is káprázatosabb, érdekesen gazdag embernek az oltárán, ez szinte bibliai érdekes motivum, sokkal kevesebb ajándék van az Istenek felé, üresebb az oltár, de a faragás sokkal több rajta. Különös eseménynek lehetünk tanulni, a gazdag ember egy kis pénzért azt is megengedi, hogy belépnek a templomba. A szegény nem engedte meg. Egyébként sehol nem engedik meg. Oké, még jó, hogy vannak ilyen ismerősök. Jó, és akkor belekukkantunk igen, arra megyünk, itt erre ki tudunk menni, és akkor itt a konyha, ott főz a csaj, meg mosogat. Tehát egy ilyen helyverő mindenhol van, hogyha elfárad azért főzés közben, akkor le tudjon dögleni. Itt meg kajálnak.